Oh, mga ganyan, oh. Saan? Sa mga ganito, oh. Antik yan. Ano ka? Meron kayong may magic ka? Ayun, ano, X-ray vision. Hindi, nandoon. Oh. Cellphone, oh. Bakit mo? Mga antik na eh. Baka kasi makachimpo tayo ng ano. Oo, yung mga ganyan. Áram darab Áram ezer forint. Azért cserél. Már hozó 3000. Hát mi? Nekem az nem kell. Mga kapalan, ako nagbubukas lang pala sir. Kasi maka ano kita ning makachimpo kita ning ano, ginto. Totoo mo? Yung mga silver, gold, gano'n. Mahal kasi sa Pilas yun. Mga white gold. Oo. Ha? Azt mondtad az meg, hogy Várjál szívem, várjál. Csak annyira meleg. szedte elérbe, tisztat egy kis fényt, lát. Mga collector. Oo. Ezeket kiveszem, aztán visszavett ki. Mindegy, üzleteltünk, fennmaradhatom, látom. Lehet még én nagyon szeretem, mert hogy bocsánat, 90-nál vagy mindegy 8 éves. Én szeretem, mert nem kell szakadni, hanem csak rányomom, utána csak be kell lisztezni előtte. Nagyon ötlen, és szép egyformák lesznek. Igen, igen. Maliit yan? Ha? Maliit. Annyi a boltban 1500 forint. Az összes Oo, yun oh. May hoodie. Nga. De majd ha kapok, akkor hozok. Majd jövök nem sokára. Jól jár, elfelejtem. 500 már. 500. Semmit nem érnek. 500. Mind. 500. Pwede na sana ito. Kaya nga. Ganito sa akin gusto ko kaso maliit. Jó, az az Hindi ah. Nagyon jó.
Ito yung sapatos. 42. Gusto ng set. 4,000. 4,000. 4,000. 4,000? Oh. Magaan. Maganda sana. Ha? Ito, ikutan. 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 Ha? Cellphone. Gusto mo? Yo. Proba. Oba się film. Yo. Madam, yo. Lima. Yes. Ang Ez regalo. neked való így. Ez madam. Girl. Girl. Yes. Kaya nga, sa asawa ko nga. Madam. Hadi. Baka mayroong ginto dito eh. Dur ezzel. Kettő ezzel. 2,000. Ja. 3. 3,000. Ja.